Sziasztok! Az ízületek és azok védelme lesz most napirenden, pontosabban az, hogy mi a legegyszerűbb módja annak, hogy megállítsátok, vagy akár meg is gyógyítsátok az ízületi károsodást. Hát ez a legegyszerűbb mód nem más, mint az ízületvédő porcépítő készítmények helyes szedése, alkalmazása, amit most el fogok majd mondani. Ugye nyilvánvaló tény, hogy akkor előre haladtával egyre inkább kikopnak az ízületeink, ezt gondolom senki számára nem kell különösebben részleteznem, úgyhogy most az ízületvédő porcépítő készítmények prevenciós jelleggel vagy akár gyógyítási szinten történő alkalmazásával kapcsolatban fogom elmondani, hogy mi a helyes protokoll. Azt hiszem nem túlzás protokollnak nevezni, mert ha nem ez szerint alkalmazzuk ezeket a cuccokat, úgy semmi értelme az egésznek. De először is egy kicsit nézzünk bele ennek a dolognak a történelmébe. Nagyjából 20 évvel ezelőttig ilyen jellegű készítményeket inkább csak természetgyógyászoktól vagy úgynevezett kuruzslóktól, sarlatánoktól lehetett beszerezni, ugyanis az orvosok jelentős része, gondolom a gyógyszercégek hatására nagyon nem támogatta, és azt állították, hogy az ízületekre azért kell nagyon vigyázni, mert azok nem regenerálódnak, ahogy kopnak, úgy maradnak, nem fognak meggyógyulni, visszaépülni semmitől, az olyan, mint a műanyag, ha elkopik, úgy marad. Csak azt nem értem, hogy akkor miért csináltak például mozaikplasztika műtéteket, ami úgy néz ki, hogy a kikopott ízületbe beépítenek egy darab porcot, és majd ebből a kis porcdarabkába szépen felépül a porcszövet, felszaporodik, és minden rendben lesz. Szóval tök ellenmondásos, na mindegy. Aztán a gyógyszercégek egyszer csak úgy döntöttek, hogy hát akkor mégiscsak képesek regenerálódni ezek az ízületi porcok. Ja, és ugye általuk az orvosok is úgy döntöttek akkor már, hogy mégiscsak regenerálódásképesek az ízületi porcok, de csak a hialinporcok, vagyis üvegporcok, amelyek a henger és gömbízületekben vannak, mint csípő, könyök, térd, stb. Vál. És vényköteles hozzáférést adtak a kondroitin nátrium-szulfát nevezetű gyógyszerhez, viszont továbbra is mereven állították, hogy a képlékeny rostos porcokra viszont semmi nem hat, mint például a gerinccsigolyák között található porckorongok, azok számára továbbra is csak a fájdalomcsillapítók, izomlazítók, gyulladás csökkentők szedéssel marad, mint lehetőség. Hát én vagyok erre az egyik élő példa, hogy ez nem igaz. Az egyik korábbi videómban ki is elemeztem elég rendesen, részletesen, hogy milyen módszerrel gyógyítottam ki teljes mértékben abszolút a gerincemet 12 évvel ezelőtt. Igaz, hogy ott csak a tornát említem, de valójában hozzátartozott az ízületvédők szedése is, mint gyorsító tényező. Na mindegy, szóval a magamfajta, dokikra nem hallgató, dokikat idegesítő, fárasztó pacienseknek köszönhetően idővel azért csak fellendült az ilyen jellegű táplálékkiegészítők piaca, olyannyira, hogy itt már belépett akkor a gyógyszergyártás is, és körülbelül 10 éve már a gyógyszercégek is számtalan félefajta ízületvédő, porcépítő szert gyártanak, és hála rengeteg konkurens gyártónak mára már sem fogyasztójára, sem hatóanyag tekintetében szignifikáns mértékű különbséggel nem találkozhatunk. És néhány éve már az orvosok nagy része is nem csak a hialinporcokra, de még a gerinc rostos porcaira is vagy felírja, vagy beajánlja ezeket a szereket, viszont amit soha egyik sem mond el, és amiért ezt a videót csináltam, az most jön. Tehát, amikor elmész orvoshoz és felír, beajánl egy ilyen porcépítő, ízületvédő készítményt, akkor annyit mond, hogy szedd 2-3 hónapig, aztán slusszpassz, vége, ennyi. Mehetsz, nem foglalkozik tovább a dologgal. Úgyhogy én most összeszedtem 3 pontba azokat a legfontosabb dolgokat, amelyeket mindenképpen szem előtt kell tartanod, hogyha javulást szeretnél az állapotodban. Nem csak egyszerűen bekapkodod a 2-3 hónapos kúrát, aztán volt nincs, és semmire nem mentél vele. Tehát a 3 legfontosabb dolog. Az első, van itt egy ilyen általam bűvös 3-asnak elnevezett módszer, ami úgy néz ki, hogyha a porcépítőt kezdesz szedni, hogy 3 hónap szedés, 3 hónap kihagyás, és ezt minimum 3 évig. Érezhető javulást körülbelül 1-1,5 év után fogsz először tapasztalni. Abban az esetben, hogyha a gerincedről van szó, és nem használsz mellé, nem alkalmazol tornát, de ha azt is alkalmazod, akkor akár néhány hónapon belül rendbe jöhetsz. Na, ezt a tornát elemeztem ki az egyik korábbi videómban.
Na mindegy, 3 hónap szedés, 3 hónap kiadás, minimum 3 évig. Hogy ne keveredjél bele, javaslom úgy szed, hogy mindig január 1-ével és július 1-ével kezdődően, és akkor nincs az, hogy most melyik hónapban szedtem, melyikben nem. Január 1-jel, július 1-jel kezdeni, kész, legegyszerűbb. És ha lejárt ez a 3 éves kúra, mert mondom minimum 3 évig kell nyomatni, ha lejárt, akkor megelőzési célzattal, így prevenciós jelleggel ajánlatos akár egész életedben szedni, folytatni ezt a ciklikus jellegű kúrát, mert nem fizikálisan nem egy megerőltető dolog sem anyagilag, és annyit szerintem bőven megér, hogy kiüsd az esélyét időskorodban annak, hogy egy jó kis endoprotézist építsenek be valamelyik izületet helyére. Jó, ez volt az első. A második, hogy minimum 2 liter folyadék napi szinten, minimum, és ez mellé nagy dózisú C-vitamin szedése. A C-vitamin esetében nem beszélünk ciklikus jellegről, az örökös kell, hogy legyen, mint a lélegzetvétel. Ez azért nagyon fontos, mert nagy mértékben befolyásolja pozitív irányba a porcépítő folyamatokat, a porcképződést. Oké, a harmadik. Nagyon sok embernél előfordul, hogyha vannak jóval inkább probléma érintett izületek, akkor az első 1-2 kúra alkalmával az első 1-2 hétben fellángolhatnak a tünetei, megdagadnak, begyulladnak, megfájdulnak az izületei. Ez egyébként inkább csak kórállapot függvénye, nem törvényszerű, de megtörténhet, és ilyenkor az emberek egy része megijed, abba adja a szedését, azt mondja, hogy ez nem jó, stb. Na hát nem szabad megijedni tőle, és nem szabad abba adni. Ez csak azt jelzi, hogy elkezdett dolgozni ez az izületépítőszer az izületben, és ezek a tünetfellángolások maximum 1-2 hétig tartanak, harmadik hétre már tudja, hogy elmúlnak, és a következő kúra idejére már elősen fognak jönni. Ezt a 3 dolgot kell csak. Ennyi volt. Ezt a 3-at kell megegyezni itt a porcépítőszedés terén. Jó, akkor vegyük át még egyszer gyorsban ezt a 3 fontos dolgot. Az első, a ciklikus jellegű kúra, tehát 3 hónap szedés, 3 hónap kiadás, minimum 3 évig. A második, minimum 2 liter folyadék naponta, nagy dózisú C-vitaminnal kombinálva. A harmadik, ha elkezded szedni és megfájdulnak esetleg az izületeid, akkor nem szabad megijedni, folytatni kell a kúrát, nem lesz semmi probléma, az izületi fájdalom tünetek szépen alábbhagynak, elmúlnak ezek a fellángolások, és a következő kúrára pedig már tudja, hogy elősen fognak jönni az ilyen jellegű fájdalmak. Hát röviden ennyit arról, hogy mit kell tudni ezzel a dologgal kapcsolatban, és amit az orvosok soha nem fognak elmondani neked. Köszönöm szépen a figyelmet, szevasztok!